Fájdalomból merítünk energiát. Kövi! Jaj, ne! Ez csalás! Őt ne! Én, Ton, meleg vagyok. Aha. Akkor dobtam volna le az X-et, hogyha azt mondja, hogy nem. Akkor ez lett volna csodálkozás. De milyen ton? Ugye? Beton, Plankton, Titon, Parton, Jeton, Folyton, Hamilton, Lipton, Bendington, Cruton, Newton, Phantom, Márton, Covington. A kurva élet! Ez csalás! Ez undorító volt tőled, Félix! Ezt tudta! Ez csalás! Plankton! Ez rigged! Ez undor, nem szabad! Ezt kiismertél, csaltál, átvertél! Nem ér! Istenem! És már megint